A1-es kategória versus Profi 2. Nincsen diffizál, csak jobb oldalt meleg a gumi, hallod? Nem baj. Hallottul meg van mind a 32 fok. Profi 2 versus A1, Suzuki. A turbodízel 2-es golfellen. Köszi Ádi, azt gondolom német Ádám. Tehát 13 óra 10-ig csak autók jöhetnek, 13:10-től 13:40-ig pedig csak motorok. Jön a két T5-ös.